jó. Ez jó. Ez a miénk, ezt is minkit. Múltkor ilyenbe ittam, te. Nem? De, ki tegnap előtt. Meg ott van az a sörös üveg. Nem tegnap? Ott a sörös üveget is minkit tudtuk. Én egyszer berúgtam. Hát nem, majdnem. Én egyszer, Hé, emlékszem, amikor sűrűből jöttem részre. majdnem megváltod egy időt. A zárni. Most van egy dinárék, kapsz szexet, érted? Mit? De a Vivi mondta. Nem. Még nem abban a hülyeségben jöttél. Azt fogod jönni? Ha? Hogy nem abban a hülyeségben jöttél. Mibe? Nem játék el! Ebben kilátszott a Vivi. Abban az újatlanban. Hülye. Majd el tudja azért. Ugye azért? A kamera előtt már egy kicsit felhúztam. Ha azok, akik itt szoktak sorra, akik itt soroznak, azok ide jönnek. Ja, forró víz, nyitva van a kapu? Nincs. Basz be. Az oda van berögzítve, hogy be van lakhatóan minden. Mindig ide beesni, ne boltba kérni vizet. Meleg vizet tudhatok. Nincs bent meleg víz. Nem volt. Én is bemegyek a kamerába. Nem, ide. Hogy meleg víz. Lapot. Tiszta hülye. Oh! Virágot. Lehet elveszni mindent? Na, itt van. Van meleg is. Hülye vagy. Bárja, hogy. Nagy bedögül nekem. Hú, hitkot forró. Jaj. Atya Mária. Imádom. Köszönöm szépen. Forró! Ez forró. Majdnem leforrázta a kezét. Nem telik föl. Azt hittem kapni. Hülye. Még. Hát akkor gyere ki a kép. Bácsi! Még, ne! Legalább eddig önts ki. Na, gyere figyelj ma. Így nem lesz finom. Szar lesz. Önts ki, jó, ne, idáig önts ki. Odáig önts. Hol ez? Önts, így nem lesz jó. Akkor megkeserül. Gyönge lesz. Nagyon rossz. Gyönge lesz. Önts gyorskán ki. Így jó. Jó, várni kell ide. Hát még ennyi is bazni sok. Ennyi, pont ennyi kell. Ja. Öntsed. Csak ne kirukadjál nekem. Megint! Hozzávaló. Na, mondd a hozzávalóit. Nem tudom most már. Hoppá, ide szar. Hoppá. Geszi. Azt hiszem, hogy csukszar. Ez a bele. Nem így szokták ezt önteni.
Én csak cigánymódra öntöm most. Síts bele! Verjen az Isten beleteszed. Öldön állni, te hülye! Ja, jó lesz. Csak ez nem lesz jó. Verjen meg az Isten! Jó lesz. Boxot? Jó. Megkóstolom. Uta! Meleg! Akkor mám, ezt tényleg csúkszarok. Olyan világ nézni! De, lehet arra csapni! Írjál már be csipa! Nem, anyám mondta. Ti nem lehet, bazzak! Csita! Na igen, hozd meg! De nem csivatok! Ez nagyon hideg! Ez farág! Ez meleg, te hülye. Nem ezt így inni! Adjál már nekünk is. Azt ahhoz. Csak vicceltem.